Majd a végén! Mindenképpen egy jó felkészülési mérkőzés, mivel ugye németek a mi csoportunkban vannak, úgyhogy így láttuk, hogy ők miben jobbak, milyen a szisztémájuk, hogy játszanak fizikálisak, taktikásak. Úgyhogy ezt jó volt így fölvenni. Hát nekünk most nem úgy sikerült a meccse, hogy ezt mi elterveztük. Sok dolog van, amit még az következendő egy-két napban majd javítanunk kell, legfőképpen a védekező zóna és a korongból, védekező zónából koronkihozatal. Ezeket egy kicsit kitisztítjuk, és szerintem a hatodikára majd készen fogunk állni. Ez az utolsó felkészülési mérkőzés, abból is jó volt, hogy ugye olyan pályán játszottunk a mai meccsen, amin a VB-n is fogunk. Japánok ellen ugye olimpiai méretűt, amihez ugye nagyjából mindenki ahhoz van szokva. Úgyhogy ez most így kicsit gyorsabb volt, gyorsabban kell járatni a korongot, úgyhogy ezzel így jó lesz majd felkészülni a VB-re. Szokták azt mondani, hogy ha rossz a főpróba, akkor utána jó előadás jön. Igen, ez így van, és reméljük így is lesz idén is. Tavaly is a németekkel játszottunk ugye két felkészülési meccset, ahol, ha jól emlékszem, mind a kettőt elveszítettük, és ugye élesben a VB-n pedig jól sikerült a mérkőzés, úgyhogy ha onnan indulunk ki, akkor idén is jóra számítunk. Nem itt kell megverni őket, hanem majd az utolsó csoportmérkőzésünkön. És hogy látod most egyébként itt az esélyeket, hogyha egy kicsit előre nézünk, azért ugye a négy csapatot ismeritek tavalyról is, például a franciákkal háromszor játszottatok a felkészülés során, a németekről is most pontosabb képet lehetett kapni? Úgy gondolom, hogy egy olyan csoportban vagyunk, aki mindenki egy szinten van, és tényleg akármi történhet. Mi minden meccsre úgy fogunk kimenni, hogy 100-120%-at nyújtsuk, és a saját játékunkat játsszuk. Úgy gondolom, hogyha azt csináljuk, akkor nekünk bőven elég lesz a bentmaradáshoz és a továbbjutásunkhoz.